szeretettel köszöntjük a kedves nézőket! Ez itt a legokosabb osztály! Melyik volt a kedvenc kísérleted bent a teremben? Hát nehéz lenne választani. Megmondom őszintén, hogy én azoktól, amelyikben áram van, azoktól egy kicsit félek. És határozott mozdulattal hozzá kell élnem. Hogy élek hozzá? Ez ugye a legokosabb osztály című vetélkedőt vezetjük mi ketten, és ennek van egy olyan feladata, vagy egy feladatsorozata, hogy fizikázó. És ide a Csodák Palotájából delegáltak embert. Nagyon érdeklődőek voltak, nagyon jó volt velük kísérletezni. Lesz majd egy-két meglepetés majd a műsor folyamán is, amikor próbáltam kicsit rájuk ijeszteni. Csináltunk egy rakétát, kilőttünk egy PET palackot. És akkor, ha már a tűzzel foglalkoztunk, megnéztük a folyékony nitrogént, ami ugye a hőmérőskálának a másik iránya, egy mínusz 196 fokos folyadékról beszélünk. Milyen kokóval dolgozni? Elképesztő, hogy mennyi energia van benne. Tehát amikor mondjuk én már úgy éreztem, hogy fáradok, akkor jön kokó, és elkezdi buzdítani az embereket, és mindenki úgy érzi, hogy igen, én is meg tudom csinálni, és bennem is van még ennyi energia. Remekül kiegészítettük egymást, én talán a nagyobb rutinommal, vagy az életkorommal, vagy apai tapasztalatommal, ő pedig a már 20-valány évesen megjelenő bábáskodó anyai szeretetével. Hány ember él a Földön? 2 milliárd? 5 milliárd? 7 milliárd? Hát így próbáltuk megosztani a feladatokat, ő volt a szigorú, én meg a nem. Ha felkészültetek, közben engem kicsit leköpött a madár, de... Ez egy hétfordulós vetélkedő, harmadik-negyedik osztályos gyerekeknek, és hát tulajdonképpen ugye kieséses rendszerben működik, 8 osztály versenyez összesen, ebből egy lesz az, aki a legokosabb osztálycímet elnyerheti egy évre. Én vásott és rossz, én valószínűleg nem kerültem volna be egyik osztályba sem, nem lett volna meg az a fajta tudásom, vagy az a fajta képességem. Talán a bátorságom eredményezte volna, hogy valamelyik csapat befogadott volna. Rossz gyerek voltam, mert mint úgy értve, hogy mindig megcsináltam a magam csintevéseit, tehát hogy nekem mindig volt intőm, meg én mindig voltam büntetésben, meg minden. Hát én azt gondolom, hogy minden gyereknek kell, hogy egy kicsit rossz lehessen. Nem nagyon, csak egy kicsit. Reméljük, hogy tetszett a mai adás. Hiszen mi továbbra is keressük a legokosabb osztályt, tartsunk velünk a jobb helyzetben is! Ezt nem hiszem!